Üdvözöllek újra a csatornámon! Most itt vagyunk, egy kis montázsal készültem nektek. Mai nap folyamán meglássátok, mennyire is volt mocskos az én autóm, az Audi. És egy kicsit kitakarítottuk, ugyanúgy Teddyt kitakarítottuk, a szerelőmacit, akit kellett. És remélem fog tetszeni a videó nektek, iratkozzatok fel! Perfect. Perfect. Igaz, hogy mindig tiszta volt, de mégse olyan, mint egy vizes porszívóval szépen úgy, ahogy kell kitisztítsák. Iratkozz fel te is a csatornára!